Kedves nézőink, a mai műsor vendége Hanzelik Andrea, Vigadó ügyvezetője. Szeretettel köszöntelek. Jó estét kívánok, szia! Ígértem legutóbb, hogyha Andrea újra a vendégem lesz, akkor már bővebben is tudunk beszélgetni a négy adventi hétvége történéseiről, de addig még nagyon sok minden fog történni kulturális szempontból Monor városában. Hát kezdetnek rögtön két olyan hírrel kezdjük, ami egy-egy elmaradó programról ad tájékoztatást. Ugye beszéltünk legutóbb arról, hogy mindenféleképpen szeretnétek végre igazi házi bulit szervezni Monoron, a sportcsarnok kiváló helyszínenre, hát és mégse lesz. Igen, így ahogy mondod, nagyon szerettük volna, és mégse lesz, hiszen nyáron, amikor elkezdtük ezt a rendezvényt tervezni, ugye akkor viszonylag alacsony volt a fertőzöttek száma, és újra érezhettük azt a szabadságot, amire vágytunk már tavaly március óta, és próbáltunk hinni abban, hogy ez azért kitart egészen november közepéig, végéig, vagy akár talán az év végéig, vagy talán soha nem is jön már vissza az a szintű fertőzés, ami tavaly ilyenkor volt, de természetesen mi is látjuk azokat az adatokat, sőt sajnos a közvetlen környezetünkben is nagyon sok embert ismerünk, aki jelenleg is beteg, aki esetleg kórházban is van, és az együttműködő partnereinkkel és kollégáinkkal végül is azt a döntést hoztuk, hogy nem szabad ilyen szintű tömegrendezvény zárt térben szerintünk most szervezni. Ugyan jogszabályi tiltás jelenleg nincsen, védettségi igazolvánnyal látogathatóak az ilyen típusú rendezvények, de felelős szervezőként úgy döntöttünk, hogy nekünk a városban és a környéken élőknek az egészsége a legfontosabb, és ha mi ennyit tudunk tenni annak érdekében, hogy csökkentsük egy kicsit a járványnak a terjedését, akkor mi ezt megtesszük, és nem elmarad ez a buli, hanem tavaszra halasztjuk, úgyhogy reméljük, hogy márciusban találkozhatunk a sportcsarnokban. A következő olyan program, ami lemondásra kerül, az ugyan nem a ti rendezvényetek, viszont a helyszín az a tietek, hiszen a Vigadó dísztermében került volna megrendezésre. Mikori programról beszélünk, és mit kell erről tudni? A mártonnapi újbor ünnep, amiről beszélünk, sajnos ezt a Monor Környéki Strázsaborrend már tavaly sem tudta megszervezni a korlátozások miatt, ebben az évben pedig hasonlóan a mi gondolkodásmódunkhoz ők is úgy döntöttek, hogy nem szervezik meg, nem adnak ezzel újabb teret a vírus terjedésének, úgyhogy ők is bíznak abban, hogy talán jövőre. Egy nagy buli és egy viszonylag kisebb rendezvény marad el tehát, viszont a csoportok, ahogy Andreával itt előzetesen beszélgettünk, továbbra is működnek. Milyen csoportokba lehet menni most a Vigadó berkein belül, ha valaki most szeretne csatlakozni? A szeptemberben elindított csoportjaink azok egytől egyig mindegyik működik a mai napig is. Ők bátran jönnek és jól érzik magukat ezeken a foglalkozásokon. A gyerekcsoportoktól egészen a nyugdíjas klubokig, bármelyik korosztály számára tudunk tartalmas kikapcsolódási lehetőséget kínálni, akár az ovis néptáncokról a meseműhelybe is várják az érdeklődőket, a különböző általános iskolák alsó tagozat, felső tagozat, középiskolába be lehet csatlakozni a különböző néptánc csoportokba, de akár az angol társalgási klubba, a bridge klubba, várják nagyon sok szeretettel az érdeklődőket, bővebb információkat én is, kollégáim is a Vigadó elérhetőségén bárkinek nagyon szívesen adunk, úgyhogy ha valaki szeretne egy kicsit kimozdulni és egy kicsit közösségbe jönni, várjuk őket nagyon sok szeretettel. Andreával már az előző műsorokban több alkalommal is beharangoztunk jó néhány színházi előadást. Most az ilyen típusú rendezvényekről fogunk beszélgetni. Milyen volt a visszhang? Mennyire volt jó az, amit idehoztatok Monorra? Mekkora volt az érdeklődés? Az érdeklődés úgy gondolom, hogy a kezdeteknél, amikor az ősz elején kezdtük szervezni ezeket a programokat, akkor nagyon nagy volt, és ahogy a fertőzöttek száma emelkedett, az emberek úgy szerintem teljesen józan megfontolásból egyre óvatosabbak kezdenek lenni, és egyre bátortalanabbul jönnek zárt térbe. De hát ezt nem csak itt tapasztaljuk, hanem tegnap voltam épp egy közművelődési konferencián, és ez általánosan elmondható, akár a színházak esetében, vagy akár a többi művelődési ház esetében is, hogy óvatosak az emberek, tehát nem jönnek megfontolatlanul nagy tömegbe.
Úgyhogy megfontolandó, hogy annak ellenére, hogy mi szeretnénk folytatni a színházi előadások sorozatát, illetve egyéb más programokat is szervezni, de nyilván látjuk, hogy az emberek óvatosak, amit teljes mértékben megértünk, és mi pedig hát próbálunk ezekhez a új helyzetekhez alkalmazkodni. November 19-e néhány napon belül megérkezik, és ha jól tudom, akkorra egy egészen rendkívüli előadásra ingyenesen lehet hozzátok bemenni. Igen, valószínűleg a kedves nézők is emlékeznek a Köszönjük Magyarország programra, amely egy központi támogatás a művészek számára, így több olyan produkció is elérhető ingyenesen, akik nagyon magas színvonalon adják elő a műsoraikat. Nagyon szeret a közönség, és hát akiről beszélünk, Mohácsi Attila, aki egy különlegesen kedves vendég a mi számunkra, hiszen valamikor a kezdetek kezdetén 2007-ben a Vigadónak ő volt az első fellépője, tehát a megnyitó, a hivatalos megnyitót követően az első fizetős műsorunkat azt Mohácsi Attila adta a Vigadóba, úgyhogy azóta is nagyon jó barátságot ápolunk vele, és ő ajánlotta egy lemezbemutató koncertjét, egyik kolléganőjével közösen lépnek fel, hogy nagyon szívesen elhozzák Monorra is, és a rendezvény 11-19-én 19 órakor kerül megrendezésre a Vigadóba, és ahogy mondtad, a program ingyenes, regisztrációt kérünk, hiszen azt azért szeretjük tudni, hogy mennyien leszünk a programon, úgyhogy akár e-mailbe, akár telefonon, akár személyesen lehet regisztrálni a rendezvényre, és mindenkit nagyon sok szeretettel várunk. Lemezbemutató után jöjjön egy könyvbemutató. Igen, november 23-án 18 órakor szintén a Vigadóba várjuk az érdeklődőket. Zolcer Jánosnak a könyvét mutatjuk be, Gorbacsov titkai címmel. Mindenképpen szeretném kihangsúlyozni, hogy egy teljesen aktuálpolitikamentes könyvbemutató lesz. Zolcer János személyes ismerős, a személyes jó barátja Gorbacsovnak. Nagyon sok olyan érdekesség van a könyvben, amit nyilván a híradókból még a jól értesültek sem, akik figyelemmel követték azokat az időszakokat, nem tudnak, és hát azt hiszem, egy olyan érdekes személyiség, akiről nem árt, hogyha egy kicsit többet tudunk, és ez az alkalom november 23-án egy kiváló lehetőség, hogy kicsit jobban megismerjük a szerzőt, illetve az ő szemszögéből Gorbacsovot is. Bemutatók, színházi előadások után jöjjenek a kiállítások. Ugye bizonyára emlékeznek önök is Balog Gyula festményeiből nyílt nem olyan régen kiállítás. Ezt a közös nevező sorozaton belül mutattuk be. A jó néhány olyan festmény a Vigadóban gyakorlatilag mind a mai napig megnézhető, ugye? És ez így is marad, akár éveken keresztül is. Igen, a családtól tartós bérletben kapta a város ezeket a képeket, úgyhogy ezek állandó kiállítás jelleggel tekinthetőek meg a Vigadónak a dísztermében, illetve a egyik kisebb termében. És nagyon nagy volt az érdeklődés a kiállítás iránt, nagyon sokan jöttek, magánszemélyek is, de iskolai csoportok is, akik megnézték Gyulának a kiállítását, és felmerült az igény, hogy itt volt Garami Gréta a kiállítás megnyitóján, és hogy egy kicsit szakmai oldalról mutassa be a képeket, hiszen ugye más az, amikor elmegyünk egy kiállításra, megnézzük, és mi magunk alkotunk egy saját belső képet arról, amit látunk a festményeken, de teljesen más az, amikor egy művészettörténész, egy olyan művészettörténész, aki szakmailag is ismerte Balog Gyulát, egy olyan művészettörténész mutatja be ezeket a képeket. Erre lesz lehetőség november 26-án, pénteken 17 órától a Vigadóba, tehát egy ingyenes tárlatvezetésre várjuk az érdeklődőket, erre is kérjük, hogy regisztráljanak be a Vigadónak az elérhetőségein, és Gréta november 26-án 17 órakor itt lesz, és egy tárlatvezetést tart az érdeklődők számára Gyula képeinél. A közös nevező sorozat idén még nem ért véget, hiszen még egy kiállításra volt lehetőség, mégpedig Lackó Tamás kiállítására, és ha azt jól tudom, akkor egészen karácsonyig bárki a Vigadó nyitvatartási ideje alatt bemehet és megnézheti ezt a kiállítást. Igen, jelenleg abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy két kiállítás, ami a Vigadóban egyszerre megtekinthető. Az egyik Balog Gyulának az állandó kiállítása, illetve Lackó Tamásnak az időszaki kiállítása.
Igen, ahogy mondtad, december 22-ig látogatható Tamásnak a kiállítása. A képek közül nagyon sokat megvásároltak. Tudjuk, hogy ezek közül többet karácsonyi ajándéknak is szánnak. Úgyhogy azt kérjük, hogy aki szeretné a képet elvinni még karácsony előtt, és szeretné, hogy ez a karácsonyfa alá kerüljön valakinek meglepetésként, az december 22-ig kérjük, hogy azt vegye át a Vigadóban, és a kiállítás is eddig december 22-ig tekinthető meg. Nincs vége a sornak, bár már nem a Vigadóban van a következő kiállítás, de ez is még mindig megtekinthető, és ha jól tudom, de majd Andrea pontosítani fog, akkor itt is van tárlatvezetésre, magyarázási lehetőségre igényt tartani. Ez pedig 1956-os forradalom és szabadságharchoz kapcsolódik, és a könyvtár a helyszín. Igen, október 23-án nyitottuk Székely Kornélnak a plakát kiállítását, a Mi forradalmunk, amely megrengette a kommunista világot címmel. Ez a kiállítás egészen november 20-áig megtekinthető a könyvtárban, és Balogh Barna, aki segített nekünk ezt a kiállítást elhozni Monorra, ő azt is vállalta, hogy akár középiskolai, de általános iskola 7.-8. osztályos diákjainak, vagy akár érdeklődő közösségeknek is nagyon szívesen tart tárlatvezetést a plakátoknál, amelyek egyébként nagyrészt magától érthetődőek, tehát nem csak kép, hanem szöveg is olvasható a plakátokon, de itt is igaz, hogy teljesen más, hogyha egy olyan ember beszél ezekről a plakátokról, aki nagyon sokat olvasott, nagyon sokat tájékozott, nagyon sok olyan emberrel beszélt, akik esetleg részt is vettek a forradalomban. Tehát Balogh Barnának az elérhetőségei a Vigadóban megkaphatóak, és azok a csoportok, akik szeretnék megnézni tárlatvezetéssel ezt a kiállítást, az ő jelentkezésüket a Vigadóban várjuk. Jó, ez lett volna egyébként a következő kérdésem, hogy hol kell tárlatvezetés iránt érdeklődni, könyvtár vagy nálatok. És akkor áttérünk az én kedvenc időszakomra, az adventi hétvégékre. Ugye ennek van egy nagyon szép megnevezése, amit Andiék évekkel ezelőtt kitaláltak, ünnepi fényben. Mielőtt rátérnénk a konkrét adventi hétvégékre, jöjjön néhány általános információ erről a programról. Mielőtt a Covid megérkezett volna hozzánk is, előtte azért jó néhány éven keresztül az úgynevezett OTP-s téren 3 darab faházikó mindig felállításra került. Finom illatok és szép termékek, áruk voltak benne. Lesz-e lehetőség 2021-ben ugyanezt megvalósítani? Hát, ha korlátozások nem történnek meg ebben a tekintetben, akkor igen. Már a faházaknak a bérletét meghirdettük, lehet jelentkezni, várjuk az érdeklődőket, hogy szeretnénk idén is már november 25-től ezeket a faházakat bérbeadni, és ahogy te mondtad, hogy a karácsonyi, az adventi vasárnapokon ugyanígy mézes kalács, kürtös kalács, forralt borillat lebegje be a térséget, és nem csak a vasárnapokon, hanem egy-egy olyan délután is, amikor mondjuk meg lehet tekinteni a megnyíló kiállítást is, és közben azért lehet egy-két falatot enni, egy-két korty forralt bort inni, és valóban ez az igazi hangulat, ami csak akkor van, az érezhető legyen a városban. Hirdettek kézműves foglalkozást, illetve egy versenyt is, ha jól tudom, az adventhez, a karácsonyhoz kapcsolódóan? Igazából nem verseny, hanem szeretnénk, ha építenénk közösen egy mézes kalácsvárost, és egy kicsit így a Covid ezt is áttervezte, hiszen nem egészen így szerettük volna, de a mostani felhívásunk az úgy szól, hogy építsünk közösen egy mézes kalácsvárost, mindenki otthon el tudja készíteni a családjába a különböző, akár lehetnek középületek, házak, bármilyen emeletes ház, társas ház, város nevezetességei, tehát bármit el lehet készíteni mézes kalácsból. Ezeknek a leadási helye a Vigadó, november 29-től várjuk ezeket az alkotásokat, és ezekből megépítjük az első mézes kalács várost, amelyből egy kiállítást rendezünk, ami december 6-ától december 22-ig tekinthető majd meg. Úgyhogy mi reméljük, hogy nagyon sok alkotás fog érkezni, és tényleg valóban egy várost tudunk építeni belőle. Ti megépítitek a Vigadót? Vállalkoztok rá? Már beszéltünk kollégáinkkal, terveink vannak rá. Aha.
de még nem tudjuk, hogy merjünk-e neki fogni, de szeretnénk. Bíztok akkor a Monoriak abszolút vállalkozó szellemében bízni. Igen, hát, ha valaki megépíti a Vigadot, azt megköszönjük, de lehet, hogy mi is megpróbáljuk. Nagyon helyes. És akkor a kézműves foglalkozás, az mikor lesz, és mit lehet róla tudni? Igen, december 11-én szombaton a Művelődési Házba várjuk az érdeklődőket. Ilyet még nem szerveztünk, most próbálunk ilyen programot először megvalósítani. Egy bőrös workshopot szeretnénk létrehozni. Ez azt jelenti, hogy saját kezűleg szakember segítségével karácsonyi ajándékot lehet készíteni. Külön szervezünk a gyerekeknek 14 óra 30 perctől, és külön a felnőtteknek 16-tól 19 óráig kézműves foglalkozást. A gyerekek bőrből kulcstartót készíthetnek, a felnőttek pedig szintén bőrből pénztárcát készíthetnek. Ehhez Kelemen Eszter Klára, bőrműves népi iparművész lesz a segítségükre, tehát semmilyen eszközt nem kell hozni, eszközt, bőrt, alapanyagot, mindent Eszter fog hozni, csak várjuk a bátor jelentkezőket, akik eljönnek és saját maguk szeretnék elkészíteni, akár a családtagjaik, barátaik részére a karácsonyi ajándékot. Ugye ez a program december 11-én lesz, hát 24-éhez képest, amikor az ajándéknak ott kellene lenni már a fa alatt, szerintem egy elég tág időpont, úgyhogy el lehet készíteni, legyenek vállalkozó szelleműek. És akkor hát egyértelműen adódik a kérdés, hogy vajon a télapúval felvettétek-e már a kapcsolatot? Hát érkezik-e hozzánk december 6-án? Kiválasztott település? Hát ha kellően lettünk-e? Jó voltál, Editke, akkor majd érkezik hozzád a Mikulás. Ezt tessenek eldönteni, hogy jó voltam-e idén, vagy nem. De remélem, hogy a családom más nem, akkor ők azt mondják, hogy igen. De természetesen a Mikulással felvettük a kapcsolatot, és rajtunk keresztül a szülők is fel tudják venni a Mikulással a kapcsolatot. Idén ismét szervezzük a házhoz menő Mikulás programot, ezzel kapcsolatban bátran keressenek elérhetőségeinken. Nem sok, de néhány szabad időpont még van december 5-ére és 6-ára, amikor a Mikulás akár a gyerekek otthonába is ellátogat. Ezen kívül december 5-én és 6-án a város különböző terein is találkozhatnak a Mikulással. Erről akár a most megjelenő Strázsa újságban, vagy a Vigadónak a honlapján, vagy a város honlapján is találnak információkat, hogy hol, mikor várhatjuk közösen a Mikulást a városban. És már is elérkeztünk a 4 adventi hétvégéhez, november 28-a, december 5-e, 12-e és 19-e. Mind a 4 napon a Szent István térre várjuk közösen Andiékkal természetesen önöket, és minden egyes vasárnap 16 órakor kezdődik a program. Mi minden fog idén történni? Mert azt tudjuk, hogy a legszebb adventi hétvégék azok mindig akkor vannak, amikor esik a hó. Hát próbálunk intézkedni a hóesés ügyében is. Abban nem ígérhetek azért teljesen biztosat, de amit tudunk, hogy egy nagyon tartalmas 4 vasárnappal készülünk, hiszen az eddigi megszokott rendhez képest az adventi kiállítás, ez a 14., tehát kimondani is hihetetlen, hogy a 14. adventi kiállítás, amit Krucsó Laci rendez a városban, november 28-án az első adventi vasárnap fog nyílni. És ugye tavaly egy kényszer megoldás volt, hogy kiköltöztünk az adventi kiállítással szabadtérre. Kollégáim és Laci meg Laci kollégái nagyon sokat fáztak és nagyon sokat dolgoztak kint, hogy tényleg ebből egy ilyen gyönyörű kiállítás lehessen, amire bizonyára tavalyi évről nagyon sokan emlékeznek. Hát szeretnénk, hogyha ebben az évben is valami hasonló csoda kerülne a városnak a főterére. Ennek a megnyitója, tehát az első adventi vasárnapon, november 28-án 16 órakor lesz, úgyhogy gondolom, hogy sokan leszünk, mindenkit várunk nagyon sok szeretettel, igyekszünk figyelni a járványügyi intézkedéseket, bízunk benne, hogy teljesen nyilvánosan, szabadtéren meg lehet szervezni ezt a rendezvényt, sőt, még akár egy kis vendéglátással is készülhetünk, és mindenkit nagyon sok szeretettel várunk. Természetesen a adventi vasárnapon a történelmi egyházak ugyanúgy közreműködnek, mint ahogy nem tavalyi évben, mert tavaly csak ugye egy ilyen online közvetítés formájában valósulhatott meg, de úgy, ahogy az előző években megszokhattuk,
tartottunk már egy egyeztetést a lelkipásztorokkal, ők is nagyon szívesen működnek együtt ebben a programban. Beosztottuk ezt szintén már a Strázsa újság címlapján, megjelenik melyik hétvégén, melyik egyház teljesíti a szolgálatot, és elérkezünk majd a negyedik adventi vasárnaphoz is, amikor a városi karácsonyi ünnepség is azon a negyedik adventi vasárnapon kerül megrendezésre. Az első adventi vasárnapon Darázsi Kálmán polgármester úr fogja köszönteni az itt élőket, karácsonyi köszöntőt pedig Fogácsás Tibor országgyűlési képviselőnk fog mondani. És ha ennek vége, akkor utána ti egy kicsit elmentek pihenni, ahogy a régebbi időkben szokott lenni, hogy két ünnep között azért otthon tudtok lenni? Igen, szeretnénk. Tehát ugye egész nyáron nem voltunk szabadságon, tehát nem volt a Vigadó bezárva egész évben egyet, nem napra sem. Úgy tervezzük, hogy karácsony és szilveszter között mi is egy kicsit otthon maradunk, és reményeink szerint a januárt már újévi koncerttel kezdhetjük. Andi, mennyire vagytok januárt, ha már itt szóba hoztad, a 2022-re vonatkozóan előre gondolatilag, tervileg, hát hiszen semmit nem lehet tudni, ahogy beszéltünk már itt a mai adásban is, azt sem lehet tudni, hogy esetleg milyen formában lehet mondjuk az adventi hétvégéket megszervezni. A tervek készek, megvannak, és aztán, ha oda jutunk, hogy azon változtatni kell, akkor nyilvánvalóan nehezebb lesz 2022-re is. Lassan már hozzászokunk, tehát így élünk tavaly március óta. Nekünk megvannak a terveink, a képviselőtestület épp a jövő heti testületi ülésén fogja tárgyalni a jövő évi nagy rendezvényeknek a tervezetét, ebben már a különböző nyári fesztiválok, gyereknap, minden ilyen program benne van, de természetesen azok a megszokott programok, tervezzük januárra az újévi koncertet, Magyar Kultúra Napját, Nóta Estet, tehát nagyon sok programmal készülünk, természetesen a fellépőkkel is, ezt mindenki tudomásul veszi most a szakmában, hogy megkötjük a szerződéseket is természetesen erre vonatkozóan, tehát minden előkészületet megteszünk annak érdekében, hogy ha lehet, akkor megvalósítsuk ezeket a programokat, de azt is mindenki tudja, hogy ha nem, akkor sajnos ezeket le kell mondanunk, vagy halasztanunk kell. Úgyhogy mi készülünk, ez egy ilyen elég lelketlen munka, amikor dolgozunk és előkészítjük, és ilyen szinten kész van, és plakát, és belépőjegy, és minden megvan, és akkor egyszer csak azt kell mondanunk, hogy bocsánat, de sajnos nem lehet. Hát bízunk benne, hogy egyre kevesebb lesz az ilyen. Hát reménykedjünk, és akkor ahogy itt elnéztem, elég sok minden, de a négy adventi hétvégén okvetlenül találkozni fogunk. Jó munkát kívánok nektek! Köszönjük, és várunk szeretettel titeket is, és a nézőket is. Köszi még egyszer, hogy itt voltál. Kedves nézőink, nagyon sok programról hallhattak Hanzelik Andreától, megvannak már az adventi hétvégére vonatkozó programok is, nézzenek szét minden egyes kulturális felületen, Monor tekintetében, és legyenek ott minél több programon. Én az összeshez jó szórakozást kívánok önöknek, és természetesen hát azért adventkor találkozunk majd. Köszönjük szépen a figyelmüket!